Nem figyel, menne be. Kaja! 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 Gyere, gyere, gyere! Gyere, Kajus! Gyere! Látszik, hogy nem én vagyok a gazdája. Most már visszaszokott, hogy ugye. Hát még mikor volt elszokva. Kaja, bemész! Úgy szeretett még járt, még fáradt. Futás! Napos, nem? Futás be! Redeny, menj! Beviszed a redőnyt is? Gyere, Redőny, menjél, menjél! Menjél, futás! Kaja! Na, sziasztok!